Az étkezés utáni vércukorszint az anyagcsere és az általános egészség fontos mutatója. Normális, hogy a vércukorszint evés után megemelkedik, majd ismét leesik, mivel sejtjeink felhasználják a cukrot a vérből, hogy energiát nyerjenek, vagy hogy elraktározzák. Az étkezés utáni vércukorszint monitorizálása segíthet megérteni személyes reakcióinkat az elfogyasztott élelmiszerekre. Ez az oka annak, hogy a korábbi videóban bemutatott készüléket megrendeltem. Ma először szeretném, ha megértenétek ezt a folyamatot, ezt a étkezés utáni vércukorváltozás folyamatot, utána pedig a gyakorlatban is megmutatom, hogy mi történik. Hát lesz meglepetés. De mielőtt belekezdünk, köszönetet szeretnék mondani a csatorna állandó támogatójának, az Ormos Intézetnek. Az Ormos Intézet nem csak jó felszerelt intézmény, de magasan képzett, tapasztalt orvosok dolgoznak ott, ami fontos a korrekt diagnózis felállításában, nem csak a szénhidrát anyagcsere tekintetében. Az intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható. A folyamatosan túl magas vércukorszint nem tesz jót a szervezetnek, és a 2-es típusú cukorbetegséget jelzi leginkább. Vannak ajánlott céltartományok az étkezés utáni vércukorszintre, és ezekből lehet következtetni arra, hogy normális a szénhidrát anyagcsere, inzulinrezisztencia van, vagy esetleg kifejlődött cukorbetegséggel állunk szemben. A vércukorszint általában 1-2 órával evés után tetőzik, amikor az ételben lévő szénhidrátok glukózzá, cukorrá bomlanak le, és ez bekerül a véráramba. Az úgynevezett glukóz tolerancia teszt vizsgálja ezt a folyamatot, amikor megmérik a vércukorszintet, majd egy glükóz tartalmazó speciális ital elfogyasztása után 2 órával ismét megmérik. Ha a második vércukorszint 140 mg per deciliter, ami 7,8 mmol per liter alatt van, az normálisnak tekinthető. Hogyha 140 és 200 mg per deciliter között van az érték, ez arra utal, hogy prediabetes áll fenn, ami ide tartozik az inzulinrezisztencia is. A 200 mg per deciliter vagy ennél magasabb érték pedig arra utal, hogy az illető cukorbeteg. Maradjunk a továbbiakban a milligram per deciliter értéknél, tehát 140 alatt, 140 és 200 között és 200 felett ezeket a határokat érdemes megegyezni, ezeket kell figyelni. Most ugyanezeket az értékeket nézzük a 24 órás monitorozással is, ami ugye föl van téve a karomra. Ha nem áll fenn cukorbetegség, akkor az étkezés utáni vércukorszint mérés támpontokat adhat az anyagcsere aktuális állapotára. Például kiderülhet az, hogy valaki cukorbeteg, vagy az, hogy inzulinrezisztens. Ha a vércukorszint néhány órával az étkezés után is magas marad, az arra utal, hogy inzulinrezisztencia áll fenn. Ez azt jelenti, hogy a sejtek nem képesek megfelelően felvenni a glükózt a vérből. A vércukorszint evés utáni fokozatos emelkedése, majd fokozatos csökkenése az emésztés normális velejárója, és ezzel nem kell foglalkozni. Ha azonban a vércukorszint rendszeresen túl magasra szalad fel, vagy túl sokáig magas marad, majd az alapvonal alá csökken, az komplikációkhoz vezethet. Ilyen a megnövekedett étvágy például. Azok az emberek, akiknél drasztikus kiugrások és zuhanások tapasztalhatók a vércukorszintben, nagyobb valószínűséggel éreznek újra éhséget, és több kalóriát tesznek a nap folyamán, mint azok, akiknél mérsékeltebb a változás. Hát én most már az első méréseknél láttam is ilyet saját magamnál, úgyhogy egy kicsit most, na mindegy, majd kiderül. Ez egy kutatás megállapította azt is, hogy a vércukorszint kiugrások fáradtsággal és az étkezés utáni 1 órán belüli éberségcsökkenéssel járnak. Az étkezés utáni emelkedett vércukorszint fokozhatja a gyulladásos folyamatokat a szervezetben, tehát itt 3 egymástól elég elkülönülő probléma áll fenn a magas vércukorszint vonatkozásában. És akkor még nem beszéltünk ugye a diabéteszről. A vércukorszint ugyanarra az ételre adott válaszai nagyon eltérőek lehetnek egyénenként.
Azok az ételek, amelyek nagy vércukorszint emelkedést okoznak valakinél, a másik emberben nem váltanak ki ilyen reakciót. Tehát, amit bemutatok több videóban a következő hetekben, nem feltétlenül azonosan jelentkeznek másoknál. De nagyon nagy csodák nincsenek, tehát egy megfelelően cukrozott, lekvárzott mákos guba, az mindenkinek emelni fog. Legfeljebb nem annyit. Na nézzük meg, hogy mi a folytatás a kis kínai kütyümmel kapcsolatban. Köszönöm szépen az előző videóban kapott tesztkaja javaslatokat, és hát amit hatalmas idő, ráfordítás meg anyagi befektetés nélkül meg lehet csinálni, azt tesztelem majd. Bizonyos dolgok meg eleve lehetetlenek itt, mert nem kapható például. Még egy egyszerű kenyérteszthez is egy csomót kell utazni, lássuk, mi történt. Ez a méréses játék ez úgy kezdődik, hogy el kell vennem kenyeret. Mert ugye ez az egyik fontos dolog, amit nyilván akartok látni. Úgyhogy most egy nagy túrát teszek, normális kovászos kenyeret azt egy helyen lehet kapni Balint. Van több pékség, de az nem jók. Próbáltam már többet. És ez az egy vált be, de ez meg rohadt messzire van. Úgyhogy költséges mutatvány, mert kétszer át kell autózni gyakorlatilag itt az egész területen. Ami messze van, messze van, egy 15 km a városba, az egy óra legalább. Hát itt a helyi közlekedési viszonyok mellett ez egy órás játék lesz. Aztán utána hát megveszem, és az a tervem van, ott egy ilyen kis étteremféle is, és akkor ott pedig megpróbálom feltenni magamra ezt a kütyüt. És most sikerült megkapni az angol verziót, majd mindjárt mutatom azt is. Aztán ott felrakom, aztán meglátjuk, mi történik. Lehet, hogy még kajálok is valamit, aminek majd várom az eredményét a készülék által. Ugye ez a mai program. Itt van a millió egy ilyen süti, tehát ilyeneket nem eszek amúgy. Tehát azt nem biztos, hogy ezeket fogom lepróbálni. Valami fánk, vagy mi. Igen. Ez... Legalább látjátok, hogy itt olyan, hogy zsömle. Ilyen nincs, hogy zsömle. Nincs zsömle. Mindenféle ilyen pufifánkok vannak, meg mit tudom én mi. Szeletelt kenyeret, hát tudom, hogy vegyek, mert nem fogy el. Tehát most megennék egy szeletet a videó kedvéért, utána kidobnám, mert én nem eszek ilyen izékat, ilyen ezt. Tehát most van ilyen multigrain, 7 grain. Ezek ilyen mondva csinált kenyerek, de mindegy, valami ilyet fogok majd venni. 1 gram rost is van benne, egy szeletbe, azt írja, akkor az jó. Na jó, hát ez megfelelő lesz olyan valakiknek, akik azt akarják látni, az ilyen multimagos kenyerek, azok itt tudnak, jó? Hogy egy ilyet teszek még. A közben megrendeltem a jó kis kovászos kenyeremet, itt van mi. Tehát megjött a válasz ennek a kínai cégnek a ügyfélszolgálatától. Kértem, hogy legyen valami angolul. Na aztán az történt, hogy 10 percen belül válaszoltak, nem hülyéskedek, itt lehet majd mindjárt látni. És hát gyakorlatilag egy teljesen más módszer van, tehát nem az, amit én megpróbáltam letölteni a dobozon megadott linkekről, meg tudom én, ez egy egész más rendszer. Tehát egyrészt megjött az angol nyelvű ilyen, ez a használati utasítás megjött, és akkor ezen, ami kód van, ezen már az angol nyelvű applikáció jött le a telefonra.
Ezt is feltöltöttem, ezt utána eladtattam, mert kiderült, hogy ezt úgy lehet folytatni, hogyha az ember először fölteszi az érzékelőt a karjára, és aztán utána azzal megtalált. Regisztrálni kellett, be kellett írni e-mail címet, mit tudom én mit, és akkor utána haladtam tovább, hogy igen, megint következő, egyszer csak megállt, hogy akkor be kéne szkennelni valamit a dobozról, tehát még az is ment, aztán utána már érzékelni akarta a kütyüt. Az még ugye nincs aktiválva, mert nem nyomtam föl magamnak, ez fog most megtörténni, igaz, hogy egy éttermi környezetben, de hát na. És akkor az eljárás az a következő, most ezt is mutatom nektek. Itt van mi? Hogy is lesz az? Látjuk, talán így jó lesz. Tehát itt két ilyen dolog van. Ezt fel kell bontani. Nehéz. Igen. Aztán ezt is le kell venni. Úgyni. Itt vanni. És akkor azt kell csinálni, hogy ezt ide benyomja az ember. Addig, amíg kattanik egyet. Ja de, ott van. Jó, oké. Csak világos, igen. És akkor most állítom a kamerát. Lássátok. Ide a karra. Utána oda kell tenni, az ember akarja ezt nyomni. Mondjuk ide a hátulra, és meg kell nyomni ezt a videót. És nem éreztem fájdalmat, csak így ütést, kicsi ütést. És akkor most lesz egy hopp. Ide baba, adani. Ott van, fehéren feketén. Na jó, hát most nem is macerálom én ezt tovább, remélem, hogy jól odaragadt. Felhúzzuk az inget, az kész. És hát tulajdonképpen most gondoljatok bele, ez a hardware, ez az összes ilyen finoman megmunkált ilyen cucc, ez mind kivétel nélkül megy a szemétbe. Ennyi, szóval ez hülyeség. Szerintem ez hülyeség, nem? Sajnálom, mert még szépen is van megcsinálva ráadásul. Szóval ez mondjuk, ennek én nem örülök, hogy ennyi fölösleges műanyagot elhasználnak. Most aktiválni kell a cuccot különben, mert a telefonon, úgyhogy most azt fogom csinálni. Beindult a mutatvány. Most azt írja, hogy 59 percig fölmelegedés. Úgy kellene kezdeni, hogy azért közben ne egyek, mert akkor ki tudja, mi van. Azon a jól, most elég éhes vagyok, tehát ez egy ilyen 4 gyomri vércukorszintnek felel meg, amiről elkezdünk majd. És találtam olyat, hogy gulyásleves. Nem tudom, mit árulnak itt gulyásleves címszóval, de azt is megmutatom majd. Ezt iszom, hogy semmi ne legyen az innivalóba. Tehát itt van a gulyásleves balimódra. Hát elég érdekes, adtak ilyen valamilyen pirított ilyen kenyérdarabot. Ezt nem tudom, megegyem-e hozzá. Hát lehet, hogy megeszem, mert nem tűnik valami hatalmas dózisnak ez, hát ez alig valamilyen püre. Na, szóval ez a gulyásleves itten. Jó, mi? Nem sokat fog befögni tőle, attól tartok. Kis krumpli van, meg marhahús van felkockázva. Érdekes, hogy tulajdonképpen az ember becsukja a szemét és így ezt eszi, akkor egész gulyásleves üve van. Azt leszámítva ilyen pürészerűséget csináltak, ez nem olyan, mint a magyar gulyásleves, az már biztos. Na mindegy.
Megesünk egy jó kenyerezésünkre. Olajba fel lett pirítva. Mindegy. A gulyásleves hatása 130-as értéknél tetőzött, ami 140 alatt van, tehát nem vészes. Pedig volt benne krumpli, valami rántás is, gondolom én, hogy olyan sűrű volt, és volt hozzá pirított kenyér darabka. Ugyanakkor ez nagyon pici adag volt. Lehet, hogyha ez egy normálisan megbudjantott tányér 2 rendes karé kenyérre, az más eredményt mutatott volna. Megeszek egy 5 deka kenyeret, ez kovászos kenyér. Levágtam a héját, mert meg volt feketedve, azt nem esszük meg, mert rákkeltő. Ezt most megeszegetem itt, aztán meglátjuk, hogy mennyire fog megint fölmenni. Egész jó friss. Most a friss verzió, amit utána már nézzünk fagyasztott, kiengedett verziót is. Az 5 deka friss kovászos kenyér meglepő eredményt hozott. Fellökte az égbe a vércukorszintemet. A csúcsérték 160 mg/dl volt, ami még nem tartozik a cukorbeteg kategóriába, de a prediabétezve már igen. Ebből jöttem rá, hogy lehet, hogy van egy inzulin rezisztenciám, amit majd még figyelnem kell, tehát további mérésekkel alá fogok támasztani, vagy megcáfolni. Nem örülök neki, de hát most mit csináljak? Persze nem meglepő, hogy az üldögélés, a túlsúly, a mozgáshiány miatt, hát ugye ilyen kialakul. Azért mondom, mert nem csak nekem, hanem neked is. A csúcs kiugrás az mindenképpen figyelemre méltó, és további méréseket fog igényelni. Például meg fogom majd nézni, hogy ugyanaz a kenyér lefagyasztva és felengedve milyen eredményt hoz. Ez most ugyanaz a kenyér, mint tegnap volt a kovászos kenyér. Nagyjából ugyanannyi 50 g, tehát 5 deka. Viszont ez fagyasztva lett az éjszaka, és most kivettem és megpirítottam. Úgyhogy most megnézzük, hogy ez mit fog mutatni. De nagyon fekete részt ezt leszedem a héjáról. Na, hello! Ott lehet látni, nem pirítós kenyér ez. Puha maradt, és csak ki van engedve a pirítóba. Ennyi kenyeret üresen megenni, mindent a nézőkért. De most kiderül a turpisság. Ígért egy ügyebb sört is. Most megjöttem a piacról, de én még durjánt is hoztam, ezt figyeld. Ez majd máskor. Most. Jó meleg volt, akkor lesz egy kis sör, egy kicsi üveg. 4,8-as egyébként az alkoholtartalom, és mekkora palack ez. Érdekes, hogy csomó mindenre nem írják rá. 220 ml, hát ez egy ilyen pohársor. Szevasztok. Ez egy rukola saláta parmezánnal, és egy kis ilyen, valami németes stílusba eladott sonkával, ezt is ott lehet kapni, ahol a kenyeret vettem. És ezt kenyér nélkül fogom megenni ezt a salátát, hogy ezt ne zavarjon be.